This evening we're speaking about synergizing relationships. Ma este a szinergiáról beszélünk a kapcsolatokban. Many times in our relationships it doesn't go so well. Nagyon sokszor nem megy olyan jól a szekér a kapcsolatunkban, mint ahogyan szeretnénk. And it doesn't go so well because relationships are about at least two individuals. És ez azért van, mert egy kapcsolatban általában legalább két egyén vesz részt. And certainly in marriage there are two individuals. És hát a házasságban is van két darab ember. And so it's important that as we look at the different dynamics of marriage, és fontos megismernünk a házasság különböző dinamikáit, and even families, és a családokét is. that we come to grips with some of these concepts. Azért, hogy ezeket a koncepciókat átlássuk, megértsük. So this evening, synergizing your relationships. Tehát ma este szinergizáljuk a kapcsolatainkat. Before we continue, we want to tell you about tomorrow evening's topic. Mielőtt ezt megtennénk, a holnapi témáról fogunk beszélni. And tomorrow evening we will be looking at habit number 7. És holnap este ugye elérkezünk majd a 7. szokáshoz. Which is sharpen the saw. Which is? Sharpen the saw. Érezd meg a fűrészt. Bocsánat, érezd meg a fűrészt. And specifically we're talking about sharpening our relationship saws. És természetesen különösen arról fogunk beszélni, hogy a kapcsolataink fűrészét élesítsük So we want to meg. invite you to come back. Sok szeretettel hívunk titeket vissza, So that you can get the last habit. hogy az utolsó szokásról is halljatok. Now we're very grateful that Csilla joined us these last 2 evenings. Nagyon hálásak vagyunk azért, hogy Zsuzsa csatlakozott hozzánk az elmúlt két estén. Because I'm very excited about the potential that there is for 7 habits for families here in Hungary. Mert nagyon örülök annak, hogy ez az intézet létrejött itt Magyarországon, és hogy megvan ez a 7 szokás Magyarországon is. And I'm going to take some liberties here. És itt most engedjétek meg nekem azt a szabadságot, And encourage you all to speak to her about bringing the 7 habits for families to your communities. És beszéljek majd vele arról, hogy hogyan tudjátok a csoportotokba, az országba hozni ezt a 7 szokást. It's a wonderful workshop to do with families. Annyira jó együtt dolgozni ebben a témában a családokkal. And children and teenagers and parents can come together and do the mission statement like you saw that she had. És a családok, a gyerekek, a kamaszok, a szülők együtt dolgoznak azon, hogy egy olyan gyönyörű küldetési nyilatkozatuk legyen, mint amit a Zsuzsa mutatott. And it's in that workshop that you get to cut out pictures from magazines. És ezen a workshopon ott látni lehet, ahogy kivágják és ragaszták és keresik ezeket a képeket. And you get to draw and do all kinds of creative things. És rajzolnak, és mindenféle kreatív dolgot csinálnak együtt. So encourage her to come and bring a workshop or her organization to your communities. Úgyhogy keresétek meg őt, és hívjátok el, hogy mutassa meg nektek, hogy ez hogyan működik. So tonight we're dealing with the third habit. Ma a harmadik szokással foglalkozunk. 2 nights ago we dealt with the first habit for this area. 2 estével ezelőtt ezen a területen az első szokással dolgoztunk, The first habit to develop a framework of effective communication. ami a hatékony kommunikációnak a keretét adta meg igazán. Remember the first one 2 evenings ago was Emlékeztek, 2 estével ezelőtt mi volt? think win-win. Gondolkodj win-winben. You both can win. Mindketten győzhettek. You're on the same team. Ugyanabban a csapatban And the játszotok. team needs to win. És a csapatnak kell nyernie. And only as you see your marriage as a team, És csak akkor, hogyha a házasságotokat egy csapatként kezelitek, and you see yourself as a member of that team, és magatokat a csapat egyik tagjának látjátok, and understand that you need to contribute to the win of that team, és meglátjátok, hogy nektek magatoknak hozzá kell járulnotok a győzelemhez, and embrace the notion of win-win, és a win-win gondolatkörnek az összes jegyét magatokhoz tudjátok ölelni, when you embrace that, you're on your way to being successful. akkor vagytok úton a siker felé.
Habit number 2 in that area of effective communication. A hatékony kommunikációnak a második szokása, We spoke about that last evening. amiről tegnap este beszéltünk. Seek first to understand, then to be understood. Először arra törekedj, hogy te értsd meg a másikat, és utána próbáld magadat megértetni a másikkal. Make sure you're interested in what your mate has to say and what your partner has to say. Legyél biztos abban, hogy kifejezted az érdeklődésedet az iránt, amit a párod el akar mondani. Also make sure that you understand what they're saying. Legyél biztos abban is, hogy megértetted, amit ő mondott. As you already know, one of the main reasons why people don't do so well in communication is they don't understand each other. Tudjátok, hogy az egyik legfőbb oka annak, amiért emberek úgy elmennek egymás mellett egy kapcsolatban, az az, hogy nem értik egymást. And to understand each other, És az, hogy megértsük egymást, you have to want to. ahhoz akarnunk kell. If you don't want to, Ha nem akarjuk, you won't, nem fogjuk, and it won't happen. és nem fog megtörténni. But if you want to build a strong foundation of communication, De ha egy erős kommunikációs alapot akarsz létrehozni, seek first to understand, then to be understood. akkor először keresd a megértést, és utána próbáld magadat megértetni. So this evening, synergize. Ma este szinergizálunk. So what is this word, synergize? De végül is mi a bánatot jelent ez a szó szinergia? And what is this bad mathematics that these Americans have? És mi a bánatot akarnak ezek a furcsa amerikaiak ezzel a matematikával? Well, we will explain to you. Akkor hadd magyarázzuk meg nektek. When we synergize, we're talking about working together. Szinergia nem jelent mást, mint az, hogy együtt dolgozni. When you and your spouse or you and your family work creatively together, you synergize. A szinergia akkor jön létre, amikor kreatívan együtt dolgozol a társaddal vagy a családtagjaiddal. In every relationship, there are differences. Minden kapcsolatban vannak különbözőségek. There are no two people that are alike. Nincs két teljesen egyforma ember. Even if you grew up in the same village, Még ha ugyanabban a faluban nőttetek fel, on the same street, esetleg ugyanabban az utcában, next door to each other, még szomszédok is or voltatok, in the same apartment building, vagy ugyanabban a házban, or in the same family, akár ugyanabban a családban, there are still differences. még mindig lesznek különbözőségeitek. If you remember when you were growing up, if you had siblings, Hogyha emlékeztek arra, és volt testvéretek, miközben nőttetek fel, most normal people fight with their siblings. teljesen normális, hogy veszekedtek a testvérek. Okay, I'm not saying you're abnormal if you didn't fight, Nem mondom, hogy nem vagy normális, hogyha nem veszekedtél, but that's not the norm. de nem ez a megszokott. And we fight because we're different. És ugye azért harcolunk, mert különbözőek And vagyunk. so when we synergize, we're saying we're going to bring our differences to the team. És amikor szinergiát építünk, nem teszünk mást, mint azt mondjuk, hogy a csapatba behozzuk a And we're különbözőségeinket, also going to bring our gifts and our talents, és a mi ajándékainkat és a tehetségeinket, and then we're going to put it together and work harmoniously. és az egészet összekutyuljuk, és megpróbálunk harmóniát alkotni. And that's when you have 1 plus 1 És ekkor történik az, hogy 1 meg 1 equals 3. az 3. Because the sum Mert a végeredmény is greater than the individual parts. az sokkal több, mint az egyes személyek külön-külön. When we come together with our differences and our talents, És hogyha mi különbözőségeinket és a lehetőségeinket, értékeinket összepakoljuk, we create more than energy. többet alkotunk, mint csupán energia. We create synergy. Szinergiát alkotunk. So there are 2 rules that we have És ezzel kapcsolatban 2 szabályt szeretnénk megtanítani nektek, in order to accomplish synergy. hogy minél könnyebben elérjetek a szinergiához, In order for us to experience the 1 plus 1 equals 3. hogy mindannyian átélhessétek ezt a bizonyos 1 meg 1 egyenlő 3-at. The first thing we have to do Az első dolog, amit meg kell tenni, is we have to value one another. hogy értékeljük egymást. Remember yesterday we spoke about, and the day before, about the fact that he loves to eat Indian food. Nem tudom, emlékeztek arra, hogy tegnap, meg tegnap előtt megbeszéltük, hogy mi is a kedvenc étterme? Az indiai.
everywhere we go. Bárhova megyünk, Sometimes I tell him, please don't go to somebody else's country and ask to eat another country's food. mennyire badarság, hogy elmész egy másik országba, és azt kéred, hogy egy harmadik országbeli ételt ehess. But he's proud of the fact that he's eaten Indian food on every continent that we've visited. És hadd mondjam el róla, hogy borzasztó büszke arra a tényre, hogy ő minden országban, ahol járt, már evett indiai ételt. Now, I like Indian food. Nekem alapvetően nincs bajom az indiai But étellel, remember I said I want to try other foods. de ahogy említettem már nektek, kipróbálnék valami mást is. And I want to shop. És szeretek vásárolni, And I want to visit some museums. és szeretek várost nézni, múzeumot látogatni. So we have to learn to value one another's differences. Vagyis meg kell tanulnunk értékelni egymás We különbözőségét. respect one another. Tiszteljük egymást, And the second rule is that we recognize our strengths. és a második szabály az, hogy felismerjük egymás erősségét. So rather than just thinking about myself, Tehát ahelyett, hogy csak magamra gondolok, I think, well, he has strengths too. az is eszembe jut, hogy tulajdonképpen neki is vannak erősségei. And maybe there's a strength in eating Indian food. És lehet, hogy van abban is valami erősség, hogy indiai ételt eszik. So we synergize when we do these two things. Tehát amikor ezt a két szabályt alkalmazzuk, akkor tulajdonképpen szinergiára jutunk. We value one another Értékeljük egymást, and we recognize the strengths. és felismerjük az erősségeinket. Now, too often what happens in our relationships Sajnos a kapcsolatainkban gyakran előfordul, is that when we see difference in the other person, hogyha a másik emberben valami különbözőt látunk, and it's different than what we would do, ami tulajdonképpen teljesen különbözik attól, amit mi szeretnénk or what tenni, we like, vagy amit mi kedvelünk, we see it as a weakness. azt benne gyengeségnek látjuk. Now imagine that perhaps the other person is thinking the same thing about you. Eszetekbe jutott már, hogy esetleg a másik pont ugyanezt gondolja rólam? So we need to put on the lenses of the other person Tehát fel kell vennünk a szemüvegét a másik embernek, and try to see it through their eyes. és az ő szemén keresztül látni a dolgokat. Do you see how it's all coming together? Kezditek látni, hogy ez az egész hogy alkot majd egy egységes képet? And some of it may sound repetitive, Valószínűleg ismétlésnek hangzik ez számotokra, but it's not. de valójában nem az. And it is. Vagy mégis? Because we're trying to make the point that we want to always be thinking about the other person if we are going to be effective communicators. Mert azt szeretnék nektek megtanítani és kihangsúlyozni, hogyha hatékonyan szeretnétek kommunikálni, akkor az volna a lényeg, hogy a másik szemszögéből is lássátok a dolgokat. Now we'll share more later because it doesn't mean that your own opinions won't be heard. Erről majd beszélünk később, mert szeretném leszögezni, hogy ez nem azt jelenti, hogy a saját véleményeteket nem mondhatjátok el. And that's why it's important that we always keep in mind the win-win. És ezért fontos, hogy ne feledkezzünk el sosem erről a nyertes-nyertes kapcsolatról. That I can win, he can win, Én is nyerhetek, és ő is nyerhet. and the relationship wins. És végeredményben a kapcsolat nyer. In every relationship, there are differences. Minden kapcsolatban vannak különbözőségek. That's why we married that person. Pont ezért vettük őt feleségül, vagy mentünk hozzá. As we've said before, Ahogy korábban is említettük, when you're dating, opposites attract. amikor még randizó stádiumban vagyunk, akkor az ellentétek vonzák egymást. When you're married, opposites repel. Amikor a házasságba lépsz, akkor az ellentétek taszítják egymást. The very same thing that attracted you, Ugyanaz a dolog, ami még vonzott korábban, once you're married, you're not so sure anymore. amikor már házas vagy vele, akkor már nem vagy olyan biztos benne, hogy ez jó dolog. It reminds me of the guy. Of the guy who fell in love with Ez this girl. emlékeztet engem valakire, aki szerelmes lett. He thought she was so outgoing. Azt gondolt, hogy olyan különleges. Oh, he was so attracted to that. Annyira vonzotta, hogy ő szeret úgy kimenni, helyekre, elmenni. She was so friendly. Olyan barátságos volt, olyan Always nyílt. the life of the party. Mindig a parti arca volt. So they got married, Összeházasodtak, and she was still very friendly. és még mindig nagyon barátságos volt. But now he didn't like that.
De már a férfinak ez nem tetszett. I mean, now you're married to me. Na jó, hát most már az én Why are you feleségem friendly vagy. to everyone else? Miért vagy barátságos mindenki mással is? What attracted him before they got married Pont az, ami olyan vonzó volt neki a házasság előtt, repelled him after they got married. az most elkezdte taszítani a házasságkötés után. You need to keep in mind that those are personality traits. Emlékezetünkben kell, hogy tartsuk, hogy ezek személyiségvonások. And people don't usually change. És az emberek általában nem nagyon változnak. So we need to be mindful of that. Úgyhogy ennek tudatában kell élnünk. Synergy is important. A szinergia fontos. As Elaine already mentioned, valuing differences is important. Ahogy Elaine már hangsúlyozta, a különbözőségek értékelése nagyon fontos. Seeing the other person's point of view is important. Látni a másik személy látásmódját, nézőpontját nagyon fontos. Now, I love all kinds of food, Én igazából mindenfajta kaját szeretek, but I do have a penchant for Indian food. de az indiainak van egy külön helye a szívemben. There's a reason for that. Ennek van egy oka. I'm vegetarian, Én vegetáriánus vagyok, and Indian restaurants always have és good vegetarian options. az indiai éttermekben mindig bőséges a vegetáriánus kínálat. In certain countries, the food doesn't have much vegetarian options. Vannak olyan országok, amelyekben az ételpalettán nincs sok vegetáriánus választék. So there's a reason for everything. Tehát ennek van azért egy logikus oka, hogyha látjátok. So I've had Indian food in Buenos Aires. Tehát Buenos Airesben is indiai ételt eszek, I've had it in Ulaanbaatar. Ulaanbaatarban is, I've had it in Amsterdam. Amsterdamban is indiait ettem. I've had it everywhere. Mindenhol, even in Budapest yesterday. Even in Budapest. Még Budapesten is tegnap. In Nairobi. Nairobiban ott is In egyiptomi Kampala. vagy indiait In eszek. South Africa, everywhere. Dél-Afrikában, mindenhol. Even in Beijing. Még Pekingben is. There are Indians everywhere. Mindenhol vannak indiaiak. And if you like curry, hey. És ha a curryt szereted, hey! And Shusha, I just got back from India. Zsuzsa pedig most jött vissza épp Indiából, most pihente ki az utazást. But Indian food also goes with a little spicy. És az indiai ételnek van egy So you have to get különös used to spicy. csípőssége, aki szereti a csípőst, az biztos nagyon szereti. I've gotten used to spicy. Engem nagyon megfogott a csípősség. So I like Indian food. Úgyhogy én szeretem az indiai kaját. I also like Hungarian food. Szeretem a magyar ételeket is. You're big on paprika. A paprikátok nagyon jó. I like paprika. Én nagyon szeretem a I like paprikát. peppers. Nagyon szeretem a különböző fűszereket. And is it zakuska here or is that zakuska in Romania? We have it from them. Igen, a We have it zakuszka, from amit Erdélyből importáltunk, az is nagyon közel áll hozzá. The important thing A fontos dolog az, is to know each other's differences hogy ismerjük egymás and különbözőségeit. to know why the differences exist. És hogy tudjuk, hogy miért léteznek ezek a különbözőségek. There must be a reason. Kell, hogy legyen valami oka ennek. And when you know the reason, És ha tudjuk az okot, it's easier to accept it. akkor sokkal könnyebb elfogadnunk. And we need to accept each other's strengths and growth areas. És el kell fogadnunk egymás erősségeit és növekedési területeit egyaránt. So here's how we get to synergy, to the action plan of synergy. Itt van az útja annak, ahogyan eljuthatunk a szinergiához a kapcsolatunkban, úgy is mondhatnánk egy akcióterv. Number one, we define. Az első pont az, hogy definiáljuk. Clearly identify the problem or opportunity. Világosan határozzuk meg a problémát vagy a lehetőséget. The question to be asked is always, what is your attitude? A kérdés mindig az, hogy mi a te attitűdöd, a hozzáállásod ehhez a kérdéshez. Sometimes we see it as a problem, Néha problémának látjuk ezt a dolgot, but it could be an opportunity. de ugyanakkor lehet lehetőség is. It all depends on your perspective. Minden a perspektívánkon, a It all látásmódunkon. depends on your attitude. Minden a hozzáállásodtól függ. For example, if you have a bottle of water Például, ha van egy palackvized, and you've drank half of the water, és felét megittad már ennek a palacknak, you can ask the question, is the bottle half empty or half full? akkor felteheted a kérdést, hogy félig üres vagy félig teli. If that were the case, Ha ez lenne a helyzet, who would say that the bottle is half empty? Let me see your hands. akkor ki az, aki azt mondaná közületek, hogy félig üres? Lássam a empty? kezeket. Okay. Who would say it's half full? Ki az, aki azt mondaná, félig teli? Okay, so it's all Okay. about perspectives. Tehát minden a látásmódunktól függ. It's about your view. A tekintetetektől. Someone says that if you see it as half empty,
Valaki azt mondaná, hogy ha félig üresnek látod, that perhaps you're a little bit of a pessimist. akkor lehet, hogy hajlasz némileg a pessimizmus irányába. And if you see it as half full, És ha a félig teli csoporthoz tartozol, you're more of an optimist. akkor valószínűleg inkább az optimista csoport felé húzol. It all depends on the perspective. Minden a látásmódodtól függ. There are problems and opportunities, Vannak problémák és vannak lehetőségek. and we need to decide. És el kell döntenünk. For example, Például, if you are a young parent, ha fiatal szülők vagytok, and by that I mean parents of young children, és ez alatt azt értem, hogy fiatal gyerekek szülei, jó? Legyünk világosak. because you can be young or you can be old and be parent of young children. Mert lehetsz idős is fiatal gyerekkel, meg lehetsz fiatal is idősebb gyerekkel, ez azért tegyük tisztába. If you are the stay-at-home parent, Ha te vagy az otthon maradó szülőfél, and you have to change diapers, és mondjuk pelenkáznod kell, and have feedings, és etetned kell, and entertain, és szórakoztatnod and kell, clean up, és takarítanod utána, you can say, azt mondhatod, oh, my life is so difficult. hú, az én életem annyira nehéz. I have to clean up, I have to change diapers, Állandóan takarítanom kell, pelenkát kell I cserélnem, have to do feedings, nekem kell etetnem, I have to have baby talk. nekem kell bébi nyelven beszélnem egész nap. That's a perspective. Ez egy perspektíva. Or you can have a different perspective. Vagy lehet egy másfajta perspektívád. I get to change my baby's diaper. I get to do it. Én oda megyek, és most kicserélem a pelenkáját. I get to feed her. És most meg fogom etetni. I get to play with her. És most játszani fogok vele. I get to have a wonderful time with this És child. egy nagyszerű időtöltésünk lesz nekünk kettesben. It's all about perspective. Minden a perspektíván múlik. Whether you have to do it Hogy muszáj megtennem, or you get to do it. vagy meg akarom tenni. If you change your Ha perspective megváltoztatod a látásmódodat, and you work together, és együtt dolgoztok, you can synergize. akkor szinergia jön You'll létre. have a happier life. Egy boldogabb életed lesz. That's why we're here. Ezért vagyunk itt. We love Budapest. Mi szeretjük We love the Budapestet. people in Budapest. Szeretjük az embereket We itt. want you to have better lives. Azt akarjuk, hogy jobb életetek legyen. We want you to think of life in terms of you get to do it. Azt akarjuk, hogy az életről úgy gondoljatok, mint valamiről, amit akartok. So you have to clearly identify the problem or opportunity. Világosan definiáljátok, határozzátok meg a problémát, vagy a lehetőséget. You also have to listen to the other's way. Meg kell hallgatni a másik nézőpontját is. Try to understand his needs. Megpróbálni, megérteni az ő szükségleteit. You heard the conversation we had the other evening, for those of you who were here. Hallottátok az előző esti beszélgetésünket, akik itt voltatok. We've been married over 33 years. 33 éve vagyunk már házasok. We have a daughter who's getting married. Van egy lányunk, aki most fog férjhez menni. I want to save money. Én szeretnék takarékoskodni. Of course, this was something we made up. Persze ez valami olyasmi volt, amit mi megbeszéltünk egymással. Elaine wants to buy shoes. Én pedig cipőt akar vásárolni. I want to save money. Én pénzt akarok megtakarítani, She wants to buy shoes. ő cipőt akar vásárolni. I want to save money too. She wants to save money too. Én is meg akarok takarítani pénzt, bocsi. De én is. I want to buy shoes too. Én is akarok mellesleg cipőt is venni. Maybe not as bad as Elaine, Nem olyan vészes ez nálam, mint Elaine esetében, but we have to see each other's point of view. de egymás nézőpontját fel kell tudnunk venni. There's no need to fight. Nem kell veszekednünk, We harcba need szállnunk. to go for a win-win. Win-win megoldásra We törekszünk. need to seek to understand, then to be understood. Arra kell törekednünk, hogy először megértsük a másikat, és utána értessük meg saját magunkat vele. And then we have to communicate your way. És aztán kommunikálni kell a saját nézőpontunkat is. And that means share your needs and ideas. Ez azt jelenti, hogy most megosztjuk a saját ötleteinket, a saját szükségleteinket. Elaine does a much better job than I do, so I'm going to ask her to say a little bit more about this. Elaine ebben sokkal jobb, mint én, úgyhogy ő fog erről egy kicsit többet mondani. So we're talking about synergy. Ugye akkor továbbra is a szinergiáról beszélünk. And again, remember, we're talking about creating greater than just the energy of the two of us. És ahogy az elején említettem, az a célunk, hogy valami többet alkossunk, mint a kettőnk külön-külön energiája. And so in essence, what we're doing here is we're problem solving.
És tulajdonképpen az a lényeg, hogy problémákat oldunk meg. Because in all of our relationships, because there are differences, És mivel különbözőek vagyunk minden kapcsolatunkban, there are going to be problems. előbb-utóbb jelentkeznek But problémák. we can see them as opportunities. De mint lehetőségek látjuk majd őket. They're opportunities for growth in the relationship. Lehetőség arra, hogy egyre jobban elmélyedjünk a kapcsolatban. And communication, effective communication, is a part of this. És ennek egy része a hatékony kommunikáció. And so we seek first to understand the other person's needs. És ugye először az a célunk, hogy megpróbáljuk a másik ember szükségleteit megérteni. Remember, we said we want to value the other person. Ahogy említettük már korábban, értékelni szeretnénk a másikat. But then we also want to communicate our own needs. De természetes, hogy a saját szükségleteinkről is szeretnénk beszélni. What is it that I need in this situation? Mi az, amire nekem van szükségem ebben a helyzetben? So we establish that we both want to save money, Tehát abban megállapodtunk, hogy mindketten akarunk pénzt megspórolni, but we have different perspectives. de különböző nézőpontjaink vannak. He's a little nervous because if I go shopping, maybe I will break the budget. Azon aggódik, hogyha elmegyek vásárolni, akkor a költségvetés komoly hiányt fog szenvedni. And I'm saying, I've already considered that. És én azt mondom, hogy én erre igen tekintettel leszek. Now, I want to dissect this a little bit Ezt egy picit jobban megmagyaráznám. because I think sometimes people are uncomfortable with this type of exchange. Mert úgy érzem, hogy néha nem érezzük magunkénak ezt a fajta kommunikációt. Because maybe in some ways it may feel that there's too much compromising. Mert úgy érezhetjük, hogy túl sokat adunk fel, túl nagy kompromisszumot kötünk. And synergy is not really about compromising in the way that we understand the word compromise. És a szinergia tulajdonképpen nem az a fajta kompromisszumkötés, ahogy mi a mai értelemben a kompromisszumkötésről beszélünk. Compromising is a perfectly good word, A kompromisszumra törekvés az egy tökéletes szó, but it has been so misused and so abused de sajnos túl sok helyen rosszul használják. that it feels uncomfortable when we use it. És mára már nem olyan kényelmesen használjuk, nem szívesen használjuk. So in 7 Habits language, we prefer to say win-win. És ezért használjuk ebben a 7 szokás nyelvezetében a win-win, nyertes-nyertes megoldást. And we want to keep reinforcing that a win for him and a win for me means that both of us win. És szeretném újra leszögezni, hogy az ő győzelme, illetve az én nyereségem, az azt jelenti, hogy mindketten nyerünk. But we can only both win if we listen to each other. De ez csak és kizárólag abban a helyzetben fordulhat elő, hogyha meghallgatjuk egymást. So sometimes too, it may feel that maybe we're manipulating the other person. Egyeseknek talán ez azt jelentheti, hogy manipuláljuk a másikat. So maybe you think that I was manipulating him by saying, well, I've been putting away money to save for my shoes. Lehet, hogy néhányan arra gondoltatok, hogy valójában én manipuláltam őt, amikor azt mondtam, hogy már régóta teszek félre arra a bizonyos cipőre. It's only manipulation if I'm taking money out of our budget. Ez csak akkor manipuláció, hogyha a közös költségvetésből veszek el pénzt. But because we're both on the same team, De mivel mindketten ugyanabban a csapatban játszunk, and we agreed that we were going to set aside money to save for our daughter's wedding, és a kezdetben megállapodtunk, hogy félreteszünk pénzt a lányunk esküvőjére, I know that I have to come up with a different solution. teljesen tisztában vagyok azzal, hogy nekem ettől függetlenül egy másik megoldást kell találnom, In order to buy shoes. hogy cipőt vehessek magamnak. Now, in a perfect world, Egy tökéletes világban perhaps I should have said this to him before I started going to the mall. sokkal jobban tettem volna, hogy ezzel kezdem a kommunikációt, és ezt elmondom neki, mielőtt azt mondom, hogy cipőt szeretnék venni. You know, maybe I should have said weeks before, you know, I'm saving my lunch money so that I could buy a pair of shoes. Kezdhettem volna az egész beszélgetést azzal, hogy tudod, Willie, most már hetek óta
Félreteszem az ebédpénzemet azért, hogy cipőt vehessek magamnak. But we're not perfect. De nem vagyunk tökéletesek. And that's the important thing that we always have to remember in this thing of effective communication. In this process of effective communication. És ezért fontos, hogy szem előtt tartsuk azt a folyamatot, hogy hogyan tudunk hatékonyan kommunikálni. Practice makes permanent, not perfect. Ugye magyarul mondjuk azt, hogy a gyakorlat teszi a mestert, vagyis nem leszünk tökéletesek tőle, de állandóvá válik, állandósul. We're still not perfect. Még most sem vagyunk tökéletesek. We've been teaching these principles for almost 2 decades. Lassan 2 évtizede tanítjuk ezt a fajta alapelveket és kommunikációt. But we're getting better at it. És mi is egyre jobbak vagyunk benne. So when he says to me, I'm uncomfortable with you going to the mall, és amikor azt mondja nekem, hogy annyira nem örülök neki, hogy mész vásárolni, instead of me lashing out at him, ahelyett, hogy így rátörnék, nekiesnék, and saying I can go to the mall if I want to, és azt mondom, hogy akkor megyek vásárolni, amikor csak akarok. I recognize that there's a need that he's trying to convey to me. Mára már felismerem, hogy tulajdonképpen valamit szeretne nekem elmondani. There's a concern that he has. Valamiért aggódik. And I want to hear that concern. És szeretném, hogyha ezt szavakba foglalná és I want elmondaná. to be responsive to his needs. Szeretnék erre a szükségletre válaszolni. And then I can share what my needs are. És utána elmondhatom, hogy mik az én szükségleteim. I need a pair of shoes. Egy cipő. And I've saved for those shoes. És már félretettem rá a pénzt. And we agree that this is fine. És mindketten megegyezünk, hogy ez így jó megoldás. Only we can decide what works for our relationship. Csak ketten tudjuk eldönteni, hogy mi az, ami a mi kapcsolatunkban működik. Remember, we're talking about universal principles. Említettük már nektek, hogy ezek egyetemes alapelvek. Principles like the law of gravity. Pontosan olyan, mint a gravitáció törvénye. Principles that exist whether or not we acknowledge them. Olyan alapelvek, amik attól függetlenül működnek, hogy mi elfogadjuk őket, vagy sem. Principles that were here long before we came to this earth. Amik sokkal előbb keletkeztek, mielőtt az emberiség erre a földre jött. And they're principles that work. És olyan alapelvek, amik valóban működnek. And so we want to be aware that we're not listening to all different voices that are not using principles that work. És tudatosítanunk kell magunkban, hogy ugyan egy csomó különböző hang él körülöttünk, de azok nem olyan alapelvek, amik működőképesek. Many people base their relationships on their own opinions. Nagyon sok ember a kapcsolatait csak a saját gondolataira építi. And unfortunately, so many of those opinions come from faulty books or social media or crazy love songs. És sajnos ezek az alapelvek például a social médiából jönnek, vagy ilyen furcsa szerelmes dalokból. And what we want to do is we want to build a solid foundation of effective communication. De ezzel szemben mi egy olyan alapot szeretnénk nektek megtanítani, ami működő alapelvek vannak. That works in our marriage, ami a mi házasságunkban our működik, own family, a mi saját or in családunkban, our other relationships. vagy más kapcsolatainkban. So we're continuing on the action plan of Synergy. Tehát, hogyha folytatjuk az akciótervet a szinergiához, And another step is to brainstorm. a következő lépés az az, hogy ötleteljünk. We celebrate our differences, Ötleteljetek magatokhoz a különbözőségeket, and we value one another's ideas. és ismerjétek el egymás értékeit. So when we talk, we come to this opportunity, this problem solving. Tehát amikor beszélgetünk, akkor lehetőség van arra, hogy megoldjuk a problémáinkat. And we can brainstorm about possible solutions. És közösen ötletelhetünk lehetséges megoldásokról. And then we can figure out how we can really synergize. És ebben a folyamatban közösen kidolgozhatjuk, hogy hogyan juthatunk szinergiára. We find the best solution for the two of us. A számunkra, mindkettőnk számára a legjobb megoldást fogjuk megtalálni. I want to give you a quick example Szeretnék egy rövid példát mondani nektek, that pretty much everyone can relate to. amihez mindenki tud kötődni. So in our house, we have towels. How many of you use bath towels?
A mi otthonunkban mi használunk Thank you. fürdőlepedőket. One person Hányan uses a bath használtok? towel. Good. Maybe you use something Látok else in egy embert. Hungary. Talán ti valami mást használtok itt Magyarországon? And we got married, Amikor összeházasodtunk, and we decided we were going to do laundry together. akkor úgy döntöttünk, hogy a mosást azt közösen fogjuk We végezni. were a young, idealistic couple. Nagyon fiatal, idealista pár voltunk. And we lived in New York City, New York városában and éltünk, we had a small apartment, egy kis házi lakásban, and we would have to go outside to the laundry mart to go do our laundry. és ugye Amerikában gyakran szokás, hogy különböző mosodák vannak, And ahol az emberek it járnak. was a wonderful outing that we would do every week. És minden héten ez egy külön program volt, hogy összeszedtük a szennyest és elvittük a mosodába. Well, it was wonderful until we started folding the towels. Ez egészen addig gyönyörű volt, amíg el nem kezdtük összehajtani a And I fürdőlepedőket. saw him folding the towels, És láttam, hogy hajtja a and törölközőt. it was wrong. Nem volt jó, It wasn't like the way I folded towels. nem úgy hajtogatta, ahogy én It hajtogatom. wasn't wrong. Nem volt ezzel semmi baj. It wasn't wrong. Nem volt rossz. It was the best way to fold Ez volt a towels. leghatékonyabb, legjobb módja az összehajtogatásnak. Now, I fold towels the right way, Én hajtogatom a legjobban a and that is you törölközőt. hold up the towel. What is that? That's not horizontal. Vertical. Vertically. Igen, You hold tehát it vertically, így fogod meg, függőlegesen, and then you fold it in half, akkor félbehajtod, and then you fold it in half again, újra félbehajtod, and then you fold it like this, és utána then you ráhajtod fold az it like egyik this. oldalát és a másik and it oldalát. looks beautiful on the És shelf. gyönyörűen néz ki így a polcokon. You say no? Te azt mondod, hogy nem? That's the right way. Pedig így kell hajtogatni, ez a legjobb. You see, Nem. see, life is made up of time. Figyeljetek, az életünket az idő teszi ki. And when we waste time, we waste life. És amikor az időt vesztegetjük, akkor életet vesztegetünk. So if you fold your towel that way, Szóval, hogyha így hajtogatjátok a fürdőtörölközőt, to use the towel, azért, hogy aztán elhasználjátok, you have to put it on the towel rack akkor rá kell tenni egyszerűen a törölköző tartóra. so that when you're in the shower, you can just quickly grab it. Tehát oda kell tenni, hogy kijössz az zuhanyzóból, csak gyorsan magadra ráncsd. If you fold it that way, Ha így hajtod össze, then you have to fold it another way to put it on the rack. akkor megint össze-vissza kell majd hajtogatnod, hogy a polcra helyezz. So here's how I fold my towel. Itt van az én módozatom. This is the long towel. Így van a hossza, You fold it in three. 3-ba hajtjuk, Fold it in the middle, középen össze, and fold it in the middle again. és még egyszer középen össze. When you're ready to take a shower, Amikor készen állsz, hogy tusolj, you unfold it and you put it on the towel rack. akkor egyszerűen így mindenestől ráteszed a tartóra. Voila! Voilà! No waste of time. Nincs időveszteség. No waste of life. Nem vesztegetjük az életet. Efficient. Hatékony. Effective. Hatékony. Perfect. Tökéletes. So we had a problem. Tehát itt van egy apró gond. He folded towels wrong. Nem jól hajtogatta a törölközőt. And I just thought, oh my, what are we going to do? És azon gondolkodtam, hogy I've got to azt get a him 700-et to learn most how mi to fold lesz? towels the Meg right kell way. tanítanom helyesen hajtogatni a But then I törölközőt. realized that he thought I was folding the towels wrong. És akkor meghallottam, hogy azt mondja, hogy én And- hajtom rosszul. Now, this is a true story. Ez egy igaz történet. We literally argued in the laundromat about what was the right way to fold the towel. Ott vitatkoztunk gyakorlatilag a mosodába, hogy hogyan kell helyesen hajtogatni a törölközőt. Now, back then, we didn't have the 7 habits, Akkor még nem ismertük a 7 szokást, and so it wasn't so pretty. és ez a veszekedés nem volt annyira szép. We didn't go for a win-win. Nem annyira törekedtünk erre a nyertes-nyertes megoldásra. I just gave in and I said, okay, we'll fold it the way you fold it. És feladtam, azt mondtam, hogy jó, akkor hajtogasd, ahogy akarod. But when he wasn't around, I would fold it my way. De amikor nem látta, akkor úgy hajtogattam, ahogy én akarom. That's not a win-win. Ez nem a nyertes-nyertes megoldás. So later on, És az elkövetkezőkben, well, let me back up a little bit. egy kicsit hadd menjek még visszább, For many years, we actually folded it his way. éveken keresztül az ő módszere szerint hajtogattunk, And then perhaps when we went to our first 7 habits workshop, és talán amikor először mentünk el a 7 szokás előadásra, we learned that we could go for a win-win. akkor megtanultuk, hogy egy nyertes-nyertes megoldás is szóba jöhet, And that's actually when we
spoke about why we each fold our towels the way we fold it. És akkor kezdtünk el beszélgetni arról, hogy miért különböző módon hajtogatjuk a törölközőt. He thinks it saves time to do it that way. Számára ez időspórolást jelent, And I have to admit that it does save time. és halkan hozzá kell tennem, hogy igen, gyorsabban lehet végezni, But my way looks prettier. de hogy én csinálom, sokkal jobban néz ki. And so what we agreed, Így abban egyeztünk meg, we brainstormed, ötleteltünk, we came up with possible solutions. különböző ötletekkel álltunk elő, We could fold it his way, hajtogathatjuk az ő or módszere we could szerint, fold it my way, vagy az enyém szerint, or we could not fold it at all. vagy egyáltalán nem hajtogattunk. And we agreed that when he did the laundry, És abban állapodtunk meg, hogy amikor ő ment a because now we do mosodába, laundry separately, most már nem megyünk mindig egyszerre, because we're not so idealistic már anymore. nem vagyunk annyira idealista csapat. Nobody has the time for two people to be sitting watching the laundry. Senkinek nincs arra ideje, hogy egyszerre két ember üljön a mosógép előtt és nézze. When he washes the towels, Tehát amikor ő viszi el a mosodába he a folds szennyest, them his way. akkor úgy hajtogatja, ahogy akarja. When I wash the towels, I Ellenben, fold them my way. Ha én megyek, akkor úgy hajtogatom, hogy én And akarom. sometimes, És olykor, when I'm doing his towels, because he likes a particular color towel and I like a particular color towel, mert van egy fajta szín, amit ő nagyon kedvel a törölközők esetében, és van, amit én kedvelek, tehát I fold his towels the way he likes it. tudjátok, mit csinálok? Az ő törölközőjét úgy hajtogatom, ahogy ő szeret. And he folds my towels És the az way I enyémet like it. viszont ő úgy hajtogatja, hogy én szeretem. That's what it means to synergize. Ez jelenti a szinergiát. We respect each other's differences. Tiszteletben tartjuk egymás We különbözőségét. brainstorm. Ötletelünk. We come up with solutions Megoldásokat keresünk, that enhance the relationship, ami megerősíti a that's kapcsolatot, greater than 1+1. ami több, mint 1+1. That's how we get to 3 from 1+1. Így jutunk el az 1+1-ből a 3-ig. That's what synergy is. Ez a szinergia. It's bigger than just each one of us. Több, mint egyedül 1+1 külön-külön. So if you want to have a good life, Ha jó életet akartok magatoknak, good marriage, jó házasságot, you have to learn to synergize. akkor meg kell tanulnatok szinergizálni. Think win-win. Win-winben gondolkodni. Seek first to understand, then to be understood. Először a megértést keresni, és utána a megértetéssel előjönni. And go back to the ancient wisdom. És visszatérni az ókori bölcsességhez is. Look what the New Testament has to say in the book of Romans. Nézzétek csak a római levélben mit mond az új szövetség. Be devoted to one another in love. A szeretetben legyetek egymás irány gyengédek. Honor one another above yourselves. A tiszteletadásban pedig egymást megelőzők. To have a relationship that really works. Ahhoz, hogy olyan kapcsolatotok legyen, amely tényleg működik, Think about the other person first. gondoljatok először a másikra. Think about what can I give Arra gondoljatok, hogy mit adhatnék neki, rather than what can I get. ahelyett, hogy én mit nyerhetnék belőle. Think about how can you make this better? Azon gondolkodjatok, hogy hogy tudnám ezt jobban csinálni. How can you contribute to peace? Hogyan tudnék a békéhez hozzájárulni? By being patient and kind. Azzal például, hogy türelmes és kedves vagyok vele. Synergize. Szinergizálj. Look at her way. Nézd az ő módján a Look dolgokat. at his way. A férjed, a feleséged módján nézd a dolgokat. If you look at your own relationship Ha a saját kapcsolatodra tekintesz, and you look at your own struggles, a saját vívódásaidat veszed figyelembe, you will have to admit akkor be kell vallanod, that most of the times when you fight, when you have differences, hogy az idő legnagyobb részében, amikor vitatkoztok egymással, egymásnak feszültök, those differences are immaterial. akkor ezek immateriális, They're not important. lényegtelen veszekedések. And most times when we're arguing, A legtöbbször, amikor vitatkozunk, the argument is silly. akkor őrültségeken vitatkozunk. It's all about personal idiosyncrasies. Igazából a saját személyes Preferences. idióta dolgainkkal jövünk. Preferences. Az preferenciáinkkal, amiket szeretünk. And we can choose to have a different preference. És úgy dönthetünk, hogy valami mást preferálunk. I gave you a logical response about my folding of Adtam towels. nektek egy logikus választ az én hajtogatási módomra. But life isn't always logical. De az élet nem mindig logikus.
There's emotions involved. Vannak érzelmek az életben. And if your wife wants to fold her towels that way, És hogyha a feleséged más módon akarja hajtogatni, let her fold her towels that way. hát akkor hajtogassa úgy. And if your husband wants to fold towels a different way, És ha férjednek van egy saját módozata a törölköző let him hajtogatására, fold the towels a different way. akkor hadd hajtogassa úgy, ahogy neki Look, tetszik. he's doing laundry. He's doing laundry. Hát legalább most, nem? Meg hajtogat. Tehát ennek örülni kéne. Who cares how he's folding the towels? He's doing laundry. Kit érdekel, hogy hogyan hajtogat? Hát csinálja, az a lényeg. So be devoted to one another in love. Legyetek elkötelezettek egymás iránt a szeretetben. Honor one another above yourself. És tiszteljétek a másikat magasabbra, mint magatokat. Recognize the fact that what's most important is the relationship. Ismerjétek el mindig, hogy a kapcsolat a legfontosabb. What's most important is that the team will win. A legfontosabb, hogy a csapat nyerjen. Elaine is on my team. Elaine az én csapatomban játszik. I'm on her team. Én az ő csapatában játszom. We want to win. Mi nyerni akarunk. And we've been winning for almost 34 years. És már majd 34 éve nyertesek vagyunk. This is my best teammate. Ez a legjobb csapattársam itt mellettem. I don't want to change my teammate. Én nem akarom lecserélni a csapattársamat. I like my teammate. Én szeretem a csapattársamat. She's a little weird sometimes. Néha egy kicsit fura, She's got strange ideas sometimes. néha vannak a szokásostól eltérő And so does ötletei. he. Pardon? And so does he. Pontosan, ahogy neki is. I think he's a little weird too. Ő is egy kicsit But furcsa. they're her ideas. De ezek az ő ötletei. And she's my teammate. És ő az én csapattársam. So it's okay. Így ez oké. After all, Végül is, if she wins, ha ő győz, I win. akkor én is győztem. And if I win, És ha én győzök, she wins. ő is győz. And when we win, És amikor mi győzünk, our children win. a gyerekeink is győznek. The community wins. A közösség győz. The city and the country A wins. város, az ország győz. The world wins. A világ győz. When we make good choices in relationships, Amikor mi jó döntéseket hozunk a kapcsolatunkban, it is an existential choice. akkor ez egy egzisztenciális We döntés. choose joy for the world, Az örömöt választjuk a világ számára. to make our context a better place. Azért, hogy az a közeg, amelyben élünk, egy jobb helyé változzon. And when married couples in Budapest learn to synergize, És amikor a budapesti párok megtanulnak szinergizálni, to think win-win, win-winben gondolkodni, to choose first to understand, then to be understood, azért, hogy először a megértést választják, a másik megértését, és utána akarják magukat kifejezni, your marriages will go from good to great. akkor a jóból kiválóvá növekszik a kapcsolatotok. And like a football team that has just won the World Cup, És egy olyan foci csapatként fognak látni benneteket, aki éppen most nyerte meg a világkupát. you can feel the excitement. Érzitek ezt az izgalmat, You could feel the joy. az örömet. Can you see these men jumping? Látjátok azokat a férfiakat, ahogy ott Just ugrálnak? happy, happy, happy. Boldogok, boldogok, boldogok! That's what we want for your marriage. Mi ezt akarjuk a ti That's házasságotokra. what we want for your families. Ezt kívánjuk a ti családotokra. That's what we want for Budapest. Ezt akarjuk Budapestre. That's what we want for Hungary. Ezt akarjuk Magyarországra. That's what we want for the world. Ezt akarjuk a világra. Thank you for your time. Köszönjük az Thank you időtöket. for listening. Köszönjük, hogy meghallgattatok bennünket. Jó éjszakát. Jó éjszakát! See ya, see ya.